Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, szeretettel köszöntelek a csatornámon, örülök, hogy itt vagy. Két fontos kérdés futott be hozzám, és gondoltam a legegyszerűbb, hogyha egy ilyen gyors videóban megválaszolom mind a két kérdést, mivel lehetséges, hogy sokatokat foglalkoztat a kérdésre a válasz. Tehát a mai videóban ez a két kérdésre való válasz fog elhangzani. Az első kérdés az volt egy nyúltenyésztőtől, nyúltartótól, hogy lehet-e nyulat csak is kizárólag tápon tartani. Tehát tápon nevelni, felnevelni és a többi. A másik kérdés pedig, hogy maga a széna helyettesíthető-e szénapellettel, hogyha nincs más lehetőség. Mindenek előtt, mielőtt elmondanám a részleteket és válaszolnék a kérdésekre, először is szeretném, hogy tudd, hogy már nagyon sok videó van a csatornán feltöltve. Igyekszem most már időt szánni rá, és valahogy sorba rendezni, tehát külön a betegségekről, amit feltöltöttem, mert abból is van már egy jó pár videó, ugyanis futnak be most is hozzám olyan kérdések, hogy például mivel kell kezelni a fülatkát, és a többi, milyen nagy problémát okoz a fülatka, holott én ezekre a kérdésekre már válaszoltam, ezért töltöttem fel videót a kérdésben, és én úgy gondolom, hogy mindenre kiterjedő választ adtam, de ha véletlenül nem, akkor természetesen ezt igyekszem majd később pótolni. Viszont kérlek titeket, hogy keresgéljetek a videók között, vagy például olyan kérdés is merült fel, hogy akár etetéssel kapcsolatban, és eddig már 3 videót minimum feltöltöttem, azt hiszem, ami etetésről szólt. Úgyhogy ez már a 4. lesz ebben a témában. Tehát mindenképpen érdemes ezeket a videókat megnézni, és igyekszem én a saját részemet hozzátenni, hogy rendezni fogom, de én úgy gondolom akkor se nagyon nehéz megtalálni, hiszen a címeket, hogyha végigpörgetjük, és bár ugye van már lassan 100 videó így összesen feltöltve, akkor mindenképpen akkor is megtaláljuk a számunkra legmegfelelőbbet. És higgyétek el, érdemes rászánni azt a néhány percet, mert általában a videóimnak a hossza 8 perc és 26 perc közötti. Ha jól tudom, a leghosszabb volt 28 perces, de én úgy gondolom, ennyit megér. Én annak idején, ha lett volna ilyen videók feltöltve, és nehogy félreértsetek, nem magamat akarnám ezzel kiemelni vagy dicsérni, én akkor nagyon szívesen megnéztem volna. Úgyhogy mielőtt kérdeztek, keressetek rá, és hogyha végignéztétek ezeket a videókat, és nem találtok benne számotokra megfelelő választ, akár oltással, vakcinával kapcsolatosan, vagy mit kell tenni, hogyha foltos a mája a nyúlnak, akkor nyugodtan írjatok rám, hivatkozzatok, hogy ebbe a videóban megnéztétek, nem volt benne a válasz, én akkor igyekszem mindenképpen megfelelő választ adni a kérdésetekre. Jó, és akkor menjünk tovább, és foglalkozzunk az első kérdéssel. Ugye az első kérdés az volt, hogy szabad-e, lehet-e a nyulat tisztán és kizárólag tápon tartani, nevelni, mivel jelenleg nincs más lehetőség rá. És elsősorban a válaszom az, hogy igen, valóban lehet tápon kezdetektől kezdve, tehát kiskortól kezdve akár idős korig tartani, csak nagyon fontos, hogy minden időben a nyúl megfelelő tápot kapjon. A másik viszont azt mondom, hogy mégse javasolnám a tisztán tápon tartást. Egyrészt van egy elég komoly anyagi vonzata, főleg, hogyha kevés nyúlról beszélünk és kis tételbe vásárolunk, akkor minden tápnak más és más az ára. És a másik dolog az, hogy nem csak a tápnak az ára a lényeg, mert valaki úgy gondolja, hogy neki, mivel úgyis saját részre fogyasztja el a nyulat, teljesen mindegy, hogy mennyibe kerül, neki akkor is megéri, és tényleg vannak olyan jó tápok, amiket érdemes vásárolni. Viszont azt garantáltan mondom, hogy hosszú távon problémákat fog okozni. Ugyanis én is megpróbáltam különböző tápokat, kezdve, most nem akarok neveket mondani, a leghíresebb tápgyártóktól is, ami világgyártó, tehát világszínvonalas, és hát ha kitaláljátok a nevét, de nem akarom reklámozni, és bármilyen jó tápot gyárt, észrevettem, hogy fúvódnak tőle a nyulak. Másik dolog, hogy szinte minden táp egy idő után bélsárpangást okoz.
A bélsárpangás az azt jelenti, hogy lerakódik a bélsára a gyomrába, legalábbis az én értelmezésem szerint, és hogyha van közöttetek állatorvos, hogy aki ezt jobban tudja értelmezni, akkor majd javítsatok ki, de én ezt értem a bélsárpangás alatt, akkor inkább maradjunk abban, hogy én ezt értem alatta, hogy lelassul a nyúlnak a bélrendszere, ahelyett, hogy szép, száraz kakia lenne, egyre folyékonyabb lesz. És akár összeállhat ilyen ragacsos, mint a gyurma, olyan formába, és el tudja zárni a nyúlnak a bélrendszerét. Emiatt a nyúl vagy felfúvódik, vagy ha nem zárja el a bélrendszerét, de egyszerűen étvágytalan lesz, és nem fog tudni olyan mennyiségbe ételt bevinni, amire szüksége lenne. És ez pont azért van, mert a táp bármennyire jó is, de egy mesterséges dolog. Éppen azért ezt tanácsolnám a kérdezőnek, főleg ezt a kérdezőnek mondom, hogy lehet-e tisztán táppal, lehet, de ne kezd el, vagy ha elkezded, akkor válogasd meg a tápokat, tehát a fiataloknak fiatalt keríts be, a fiataloknak való indítótápot, a növendékeknek hízótápot, és az időseknek vagy az anyáknak pedig anyáknak való tápot. Viszont, hogyha azt akarod, hogy garantáltan egészséges maradjon a nyulad, és nem tudod szénázni, mert itt a probléma, akkor egy dolgot feltétlen vegyél meg neki, rendszeresen, ugyanolyan mennyiségben, mint a tápot, ez pedig nem más, mint a zab. Igen, nagyon sok nyulász van, aki ellentmond nekem, mert azt mondja, hogy a zab, abban nincsen semmi kalória, az zabtól nem fog a nyúl hízni, az zabtól nem fog növekedni, és a többi, hogy sokkal jobb az árpa, meg ez, meg az, meg amaz. Nem. Ez nem így van. Hogyha a zabot táppal keverjük, vagy, mint említettem egy korábbi videómban is, bármilyen más terménnyel, akkor a nyúl nagyon szépen fog növekedni tőle. Tehát hízni fog. Valóban a zabba nem nagy a fehérje tartalma, viszont ami nagyon fontos, hogy olyan dolgokat tartalmaz a zab, ami úgy igazából vagy csak nagyon minimálisan van meg a többi takarmányba, terménybe, vagy pedig egyáltalán nincs benne. Például, ha zabba letetted a nyulat, akkor teljes mértékben biztos lehetsz benne, hogy megadsz a nyuladnak mindent, ami ahhoz kell, hogy egy egészséges nyúl fejlődjön ki. Lehet, hogy ha nem teszel hozzá semmi mást, akkor ez 8 hónap alatt vagy 6 hónap alatt történik meg, de garantáltan egészséges lesz. A nyúlnak csemege a zab. És vannak nyulak, akik nem szeretik, mert ilyen is van, erről is beszéltem már egy korábbi videóban, de a jó minőségű zabot minden nyúl megeszi. Például olyan dolgok vannak benne, mint, most itt próbálok lesni, mert ezek nem maradtak meg a fejembe, mint például a metionin, cisztin, linzin, treonin, triptofán, argirin, nyersfehérjék vannak benne, aminósavak vannak benne, a zabszem pejvái a magsúlyának 20-40%-át is kiteszik, ezért a rosttartalma a zabnak eléri a 11-12%-ot. 4-5% nyers zsírt is tartalmaz, és rengeteg telítetlen zsírsav található benne. És éppen ennek köszönhető, hogy nagyon kellemes az íze, és kiváló az étrendi hatása. Jelentős a nyálka tartalma, tehát úgy írja a szakkönyv, hogy nyálka tartalom, ami védi a nyulak emésztőrendszerét a mechanikai sérülésektől, és késlelteti a toxikus anyagok felszívódását. Tehát ha véletlenül mérgezett kaját enne meg a nyúl, de te rendszeresen zabba leteted, nem fogja úgy kiütni, mivel nagyon lassan szívódik fel ez a méreg, és ha lassan szívódik fel egy méreg, akkor a szervezet abból tud is lebontani menet közben. Tehát ez egy nagyon fontos, hogy ez egy nagyon hasznos dolog, és lecitin tartalma növeli a súlygyarapodást, és serkenti az ivari aktivitást. Tehát fordítsuk le magyarra. Az a nyúl, ami zabbal van etetve, sokkal jobban, sokkal könnyebben párzik, és egészséges. És ha mindent meg akarsz adni a nyuladnak, akkor viszont tegyél mellé tápot. Tehát akkor inkább ezt a kérdést úgy fordítanám le, hogy amikor azt kérdezi a kérdező, hogy lehet-e táppal etetni nyulat, akkor inkább csináljuk úgy, hogy mennyi tápot kapjon a nyúl a zab mellé. Tehát inkább a zabra összpontosítsunk,
és bár tudom, hogy Magyarországon nagyon-nagyon visszaesett a zabtermelés, mégis amennyire van rá lehetőség, még ha egy picit drágább is, érdemes megvásárolni, mert garantáltan nagyon jó eredményeket fogsz vele elérni. Főleg abban az esetben, hogyha nincs lehetőség egy szénázásra, vagy hogy mással etessél. Én úgy gondolom, ez egy kielégítő választ adott a kérdésre, vagyis nagyon remélem. A másik dolog, tehát a második kérdésre térjünk át, mert itt már a 10. percnél tartunk, hogy ugye maga a széna pellet jó-e, helyettesítheti a szénát? És erre azt mondom, hogy igen. Igen, maximálisan, és ha megkérdezitek tőlem, hogy én használnám-e, én azt mondom, hogy nem. És akkor így meglepődnétek, hogy miért nem? Gazdasági okokból. Megnéztem, utána néztem az áraknak, nem tudom ti milyen árakat láttok ti felétek, de úgy igazából szinte alig van különbség, tehát ilyen 30% az árkülönbség, én durván annyit számoltam százalékba, hogy minőségi tápot vegyek a nyúlnak és zabot, vagy pedig pellettel étessem. A pellet nagyon jó, tehát a jó minőségi szénapellet nagyon jó dolog. Hozzá kell szoktatni a nyulat és fogja enni, de az csak fű. Az csak széna. Tehát amellé még kell neki valami. Viszont, ha ugyanúgy, akkor a 30%-kal olcsóbb, mint a táp, de a táp meg árérték arányban, értelemszerűen, ha zabbal keverjük, sokkal jobb. Tehát pont le tudjuk a táp és a zab közötti különbséggel faragni az árkülönbséget, és hirtelen azt veszed észre, hogyha táppal kevered a zabot, vagy a zabot kevered táppal, vagy pelletet adsz, összegben majdnem ugyanott vagy, csak az a nem mindegy, hogy a nyúlba 3-szor annyi kalóriát juttató be, és 3-szor jobban fog tőle hízni. De legalább 2-szer, mint hogyha csak pellettel etetnéd. Tehát a kérdésre a válasz, hogy igen, a pellet az nagyon jó dolog, a szénapellet. Ha olcsón tudsz hozzájutni, akkor nem kérdés, akkor használjad. Ha viszont nézd meg a tápnak a kilóját, nézd meg a pelletnek a kilóját, a szénapelletnek, és hasonlítsd össze, nézd meg a zabnak a kilóját, tehát még azt is tanácsolta egy ismerősöm, aki, mikor én elkezdtem a nyúltenyésztést, ő körülbelül akkor már 20 éve nyulászkodott, ő volt egy rámhatással, őnála mentem el még annak idén, aki emlékszik erre a videómra. Nála láttam az első komoly német óriás nyulakat, amik ilyen 8-12 kilósok voltak. Az ő hatására kezdtem el úgymond nyulat tartani, és ő azt tanácsolta nekem, mikor egyszer megkérdeztem tőle, tisztán emlékszem, 2008 körül, hogy ha nem lesz szénám, széna nélkül ki tudom teleltetni a nyulakat. Azt mondta nekem, István, ha van jó minőségű zabod, azt mondja, télen-nyáron etetheted korlátlan mennyiségbe, csak kell mellé még valami pici extra, ha nincs szénád, úgyhogy ne foglalkozz vele. Ennyit mondott. És én ezt megtapasztaltam, a mai napig nekem a zab alap, tehát emlékeztek a videómra, most is megjött egy tonna zab, majd meg fogom nektek mutatni, pontosan egy tonna 200 kilót vásároltam, tehát ez egy alap mindenképpen, meg a lucerna széna. De akinek nincs rá lehetőség, akkor az ugye csak maradjon a zabnál. Köszönöm a figyelmeteket, ha most vagy itt először a csatornámon, akkor kérlek iratkozz fel, nyomd meg a lájkot, tetszik-e a videót, oszd meg az ismerőseid között, és fontos lenne, hogyha feltennétek a videó alatt azokat a kérdéseket, ami esetleg a nyúltenyésztéssel kapcsolatban felmerül bennetek. Én mindenképpen javaslom, hogy ezeket a kérdéseket érdemes leírni, hiszen ezek alapján tudok válaszolni videóformában, és én úgy gondolom azért a legjobb, hogyha megadjátok az ötleteket, hogy miről is készül a következő videó, akkor valóban olyan videót nézhettek meg, ami számotokra fontos. És hogyha számotokra fontos, akkor valószínű sok más nyulász, vagy nyúltenyésztő, vagy nyúltartó számára fontos lehet. Köszönöm a figyelmeteket, szeretném, hogyha ha már régóta nézed a csatornámat, örülnék, hogyha taggá is válnál, csatornak tagok még hozzájuthatnak egy-két plusz ilyen videóhoz, amit nem tud a véres jelenetek miatt ugye nem hozhatok nyilvánosságra, tehát hogy nyíltan, mert akkor a YouTube rangsorolná az egész oldalamat, viszont így csatorna tagként meg lehet ezeket nézni.
és későbbiekben is, ahogy most már jön a rossz idő, a hűvösebb idő, inkább így mondom, igyekszem majd olyan videókat feltölteni, és elsősorban a tagoknak, ami akár egy kolbászkészítésről, vagy ennek a folyamatáról, vagy esetleg a párosztatás rejtelmeiről szól. Úgyhogy köszönöm a figyelmeteket, legyen szép a napotok, sziasztok!